Sziasztok! A Perényparti Szófogadó Szombathelyi Waldorf Általános Iskola és Gimnázium podcast sorozatának második részében a Waldorf oktatási rendszerről fogok beszélgetni Sümeginé Bús Andreával. Köszöntelek, Andi! Szia, Gyöngyi! Kérlek, beszélj nekünk arról, hogy miben különleges a Waldorf oktatási rendszer. A Waldorf iskolákról úgy szoktak beszélni, mint a szív-, ész- és kéziskolájáról, mert nagyon fontosnak tartjuk, hogy a gyermekek, a felnövekvő gyermekek a fejlődésük során, az iskoláztatásuk során egy teljes egységben és harmóniában nevelkedhessenek. A kisgyermek a intellektuális képességei, intellektuális fejlődése, a szellemi fejlődése, az érzelmi és az akarati nevelésén keresztül közelíthető és szólítható meg. Tehát ebben az iskolai működésben nagy hangsúly helyeződik mind a művészeti, mind az akarati nevelésre. Ez a legnagyobb különbség az általunk ismert oktatási rendszerek és a Waldorf pedagógia között. Itt a művészeti részről egy kicsit tudnál beszélni nekünk? Igen, művészeti iskoláknak azért nevezik a Waldorf iskolákat, mert alapvetően művészettel nevelő iskolákról beszélünk. Minden gyermek elsőskorától kezdve egy művészeti közegben fürdik, a nap minden órájában, minden percében, és a művészetekre nem úgy gondolunk, mint a művésszé válás folyamatának elősegítőire, hanem a teljes, egészséges, egész emberré válás feltétele a művészeti nevelés. A művészeti oktatásunk kiegészíti az intellektuális, a szellemi oktatást. Ez azt jelenti, hogy minden tartalmat lehetőség szerint művészi módon közelít meg a tanár is, ezáltal a gyermek is. Gazdagodik a lelki világa, és sokkal inkább magáinak, a sajátjának érez mindent. Minden olyan dolgot, jelenséget, tudásanyagot, amivel az iskolában találkozik. Természetesen ez a különböző osztályfokokon más és más művészeti tevékenységet jelent. Ahogy egy kisgyermek számára a rajzolás, a festés, a mesehallgatás, a versek, dalok naponkénti mondása, ismétlése a művészeti tevékenység, úgy az egyes nagyobb osztályfokokon már új és új művészeti ágak lépnek be. Például a zenei, hangszeres játék, amit egyébként első osztályban furujával már elkezdenek a gyerekek, de ez 5.-6. osztályban már egy osztályzenekari játékká bővül. Aztán nagyon hamar megjelenik a drámajáték a gyermekek életében, és a képzőművészetnek nagyon sok ága. Nem az a cél, hogy minden művészi ágban magas szintű teljesítményt nyújtsanak, hanem az, hogy a művészet egy örömszerző tevékenység legyen, és a lelki gazdagodáshoz járuljon hozzá. Mindig figyelembe veszitek az életkori sajátosságokat? Így van, ez is a pedagógiának egy nagyon fontos alapvetése, hogy a tantervünk, ami egyébként megfelel a nemzeti alaptantervnek is, és egy államilag elfogadott rendszerről beszélünk, a tananyag és a hozzá kapcsolódó mindenféle tevékenység úgy van felépítve, hogy a gyermek testi, lelki, szellemi fejlettségéhez alkalmazkodik. Minden életkorban olyan tananyaggal, olyan tevékenységekkel találkozik a gyermek, ami abban az életkorban számára felvehető, ami őt táplálja, ami őt a fejlődésében segíti. A nemzeti alaptantervhez mennyire kell igazodnia a Waldorf rendszernek? Tud igazodni hozzá? Igen, az államilag elfogadott kerettantervünk lehetőséget ad arra, hogy az egyes évfolyamok között átcsoportosíthatunk témaköröket, tananyagokat, esetleg tantárgyakat, de a kimenet, a 8. osztály zárása az teljes egészében megfelel a nemzeti alaptantervnek. Hogy tanulnak meg a gyerekek írni és olvasni, számolni? Ebben is különleges a Waldorf iskola, mert az írás, olvasás és a számolás
de főként az írás-olvasás és az anyanyelv elsajátítása során a gyerekeket végigvezeti egy olyan ismereti úton, amit az emberiség a kultúrtörténete során végighalad. Tehát röviden megismétli a gyerek itt az iskolában azt a folyamatot, ahogy az emberiség feltalálta az írást, ahogy az olvasás a mindennap életének a részévé vált. Úgy tanulnak a gyerekek meg olvasni a Waldorf iskolában, hogy a saját írásukat olvassák először, és ezáltal egy egészen más kapcsolódás jön létre a felnőtt világgal és a körülöttük levő világgal is. Az írás-olvasás tanítása egy elnyújtott folyamat, hogy minden gyermek a saját érési tempójában tudjon ehhez a kultúrtechnikához csatlakozni. Természetesen az egyéni sajátosságokat is figyelembe vesszük, illetve azt, hogy a gyermek fejlődése az nem egy lineáris vonal, hanem esetleg kisebb megtorpanások vagy hatalmas nagy változások és fejlődések fordulhatnak benne elő, de nagy általánosságban elmondható, hogy 3. osztály végére minden gyermek megtanul írni, olvasni, és nagy részük olvasó emberré is válik. Tehát hátrányuk nincsen bőle. Inkább előnyök. Előnyök van. Inkább előnyök. És a számolás? A számolás is egy speciális úton halad a Waldorf iskolában, mert alapvetően úgy gondolunk a számok világára, a számolás tevékenységére, mint egy mozgásra. És a mozgáson keresztül nagyon sok gyakorlati tevékenységgel tanulnak meg a gyerekek számolni is, és nagyon érdekes, számolni nem csak a számolás órán szoktunk, hanem például a kézi munkaórán, ami elsőtől végigkíséri a gyerekek életét. Első osztályban például a kötés az, amit megtanulnak a gyerekek, az is a számolási képességeket erősíti. Azáltal, hogy a két kézzel végzett tevékenység az agy két féltekéjét ösztönzi szorosabb munkára, vagy akár a szemek számlálása, a különböző ritmikus tevékenységek, ismétlések, amik nap mint nap megjelennek a gyerekek életében, mind a számolási készségek és képességek erősödését segíti. Természetesen ugyanazok a témakörök, ugyanazok a tananyagok megvannak a mi pedagógiánkban is, mint bármely más iskolában. Annyi különbséggel, hogy bizonyos témakörökre a mi elgondolásunk és a mi eszmeiségünk szerint más időkben, más életkorban fogékonyabbak a gyerekek. És akkor ezeket a témaköröket ezekben az életkorokban tanítjuk a gyerekeknek. Testmozgással kapcsolatban jutott eszembe, hogy nálunk van egy különlegesség, az euritmia. Mit jelent ez a szó? Így van. Az euritmia egy nagyon különleges művészeti ág. A szó maga azt jelenti, hogy jó ritmus. Valójában a világgal való összekapcsolódásnak egy nagyon különleges módja, mert amellett, hogy alátámasztja szintén a tanulmányokat, a nagy mozgásformákat és kisebb finom motorikus mozgásokat végeznek ezeken az órákon, amik a tanulási képességeket segítik és támasztják alá. Emellett még egy nagyon különleges művészi élmény is a gyerekek számára, hiszen mindig zongora kísérettel végzik ezt a mozgásformát, illetve egy nagyon erős szociális képesség erősítő hatása is van, mert hogy a nagy térformákban 20-25 gyermeknek, ahányan vannak az osztályban, összehangoltan együtt kell mozogniuk, és azt is érzékelni, ami esetleg a hátuk mögött, vagy a közvetlen környezetükben történik. Tehát olyan fajta képességeket erősít, amely nem rögtön kézzelfogható, de az életút során nagyon sok formában újra visszaköszön annak a jótékony hatása, amit az euritmia órákon elsajátítanak a gyerekek. Fantasztikus. A nyelvoktatásról beszélj nekünk, hogy zajlik itt a Waldorfban? A Waldorf iskolák alapvetése, hogy a gyermekek 2 idegen nyelvet tanulnak. A mi iskolánkban ez a 2 idegen nyelv az angol és a német. Első osztálytól kezdve tanulják a gyerekek, természetesen az életkori jellemzőikhez, sajátosságaikhoz kapcsolódóan az első években játékos, mesés, dalos, zenés formában.
heti 2 órában az angol, heti 2 órában a német nyelvet, és 6. osztálytól mind a 2 nyelvóra száma 3 órára növekszik, és természetesen ezt a gimnáziumba is folytatják. Miért fontos, hogy epohális az oktatás? Az epohális oktatás, nem tudom mennyire köztudott, azt jelenti, a szó maga egyébként korszak jelentéssel bír, hogy nem 45 perces órák váltogatják egymást a délelőtt során, hanem minden reggel egy 8-tól 10 óráig tartó 2 órás sávban heteken keresztül ugyanazzal az egy tantárggyal foglalkoznak a gyerekek. Ha ez írás-olvasás, akkor írnak, olvasnak, ha ez egy felsőbb osztályfokon biológia, kémia vagy történelem, akkor ezzel a tantárggyal foglalkoznak, és addig a többi közismereti tantárgyat félreteszik. Ez sokkal nagyobb elmélyülést tesz lehetővé a gyermekek számára, egy naponta visszatérő, hosszú időn keresztül tartó foglalatosság természetesen művészi és gyakorlati és mozgásbeli elemekkel sokkal nagyobb lenyomatot hagy a gyermekek emlékezetében, érzelemvilágukban, mintha ilyen rövid, néhány percig vagy rövidebb ideig tartó villanó témafelvetések váltogatnák egymást. Ez az első osztálytól a 12. osztályig így van, mert hogy a mi iskolánk az egy egységes iskolarendszer, 12 plusz 1 éves az iskola. Az első 12 évben a Waldorf tanterv szerint haladnak a gyermekek, és minden olyan fajta tevékenységgel foglalkoznak, amit a tanterv tartalmaz, és a 13. év az az év, amikor az állami érettségire készülnek fel. Tehát 1 évig készülnek. 1 évig készülnek. Természetesen mindaz, amit 12 éven át tanulnak, az szintetizálódik ebben a 13. évben. Nem a tananyagot tanulják, inkább a vizsgahelyzetet tanulják a gyerekek, a fiatalok, mert hogy az előtte levő 12 évben nagy vizsgáknak nincsenek kitéve, hiszen a Waldorf iskolákban nincsen osztályozás. Igen, ez lett volna a következő kérdésem, de akkor mi van helyette? Azonnali visszajelzés szóban, illetve szöveges értékelés, ami a szülőnek szól 6.-7. osztályig, ami egy nagyon-nagyon részletes leírása, bemutatása a gyermek fejlődési évének, annak, hogy az év során honnan indult, és hova érkezett. A gyermek számára ebben az időszakban az értékelés az egy úgynevezett bizonyítványvers, amit az osztálytanító ír számára abból a témakörből, ami az adott osztályfoknak a fő témaköre, mondjuk egy első osztályosnak mesei képeket tartalmaz, egy 4. osztályosnak az északi mitológiából vagy a magyarságból származik ez a kép, és ez a vers a gyermekről szól, hogy ő honnan indul, milyen úton van, és hova kellene haladnia, vagy mifelé kellene haladnia. Ezt a verset a gyerekek minden héten, azon a napon mondják el, a hétnek azon a napján, amelyik napon születtek. A hétfői gyerekek, hétfőn, a keddi gyerekek kedden. És ennek a versnek az ismételt újból és újbóli elmondása egy művészi módon támogatja meg a mi értékelésünket, visszajelzésünket, segíti, végigkíséri őket az év során. Igazából így szokják meg a szereplést is, tehát minden héten mindig. Így van, a megszólalás, a szóbeli megformálása a bizonyos szavaknak, és igen, kiállni az osztálytársak elé. Ez a fajta bátorság, rátermettség nagyon fontos célunk, hogy kialakuljon a gyerekekben. Természetesen 5., 6. osztálytól már van egy számszerűsített mérése is a gyerekek teljesítményének. Minden epohát úgynevezett epohazáróval szoktunk befejezni, amin már pontok vannak, 6. osztálytól százalék is, hiszen 6. osztályban tanulják a gyerekek a százalékszámítást,
ami azért a szülőnek egy jó visszajelzés a számszerű teljesítményről, illetve azért a gyermekek számára is elérkezik az az életkor, a kamaszkor, amikor fontossá válik számukra, hogy összemérjék magukat egymással, vagy a külvilággal. De mi tanárok változatlanul a 12 év során mindig önmagukhoz értékeljük, mindig önmagukhoz viszonyítjuk a gyermekek teljesítményét. A szülőknek még egy esemény van, ami visszajelzi a gyermek fejlődését, és ez a hóünnep. Tudnál erről röviden mondani? Így van. A hóünnep vagy hónapünnep, és talán még az évvégi drámák is. Így van. Egy évben 2-szer a hónapünnepek kapcsán nyitjuk meg az osztálytermek kapuit, amikor minden osztály egy rövid részletet bemutat abból, ami délelőtt a főoktatásban zajlik, vagy a zeneórákon, vagy a nyelvórákon. Ez nem egyéni szereplés, hanem a gyermekeknek tényleg az osztályban végzett tevékenységének a bemutatása, ami hát évről évre látványosan mutatja egy-egy osztálynak, egy-egy gyermeknek az előrehaladását, fejlődését, és ez nem számszerűsíthető, de általában a nézők, és ezek ugye főként a szülők, hozzátartozók, azt gondolom, hogy az ő emlékezetük sokkal tartósabban megőrzi, mint akár egy számban kifejezhető teljesítmény. Így van. Így van. Még egy különlegességről szeretnék kérdezni, ami külsősöknek szintén furcsa, hogy nincs nálunk könyv. Könyv van, tankönyv nincs. Tankönyv, igen. Így van. Nem használunk tankönyveket. Mi tanárok nyilván a felkészülésünk során forgatjuk a tankönyveket, de a tanulmányaik során a gyerekek maguk készítik el a tankönyvüket. Ez a tankönyv valójában egy füzet, egy jó, erős lapokból összefűzött úgynevezett epoha füzet, amin sima lapok vannak, tiszta lap, és minden fontos dologgal a gyerekek töltik meg. Itt is nyilván életkori sajátosságok szerint az első években még a tanár vezetésével, közös munkában rögzítik azokat a legfontosabb tartalmakat, amikkel azon az órán megismerkedtek. Művészi módon díszítik, rajzzal, festményekkel ezeket a füzeteket, és ha ez jól készül el, már pedig jó minőségben kell elkészülnie, akkor ez a füzet tanulásra használható. A legfontosabb, amit tényleg érdemes megjegyezni, az ezekben a füzetekben mind benne van. Nyelvkönyveket használnak a gyerekek magasabb osztályfokokon, illetve nagyon hamar igazi, valódi könyveket adunk a gyerekek kezébe, hogy megtanulják, hogy az emberiség kultúr kincse, ez tulajdonképpen a könyvekben található meg. Az egyébként tanulnivaló, vagy a tudás forrása nagyon sokáig a gyerekek számára a tanár, aki előttük áll, és ez a tanár 8 évig áll előttük. Egy tekintély személy, akihez igazodni lehet, akihez kapcsolódni lehet, aki a gyerekek számára a felnőtt környezetet személyesíti, testesíti meg, akihez a szülők is tudnak fordulni mindenféle kérdéssel, ez lehet nevelési kérdés, az iskolához kötődő, a tanultakhoz kötődő, kapcsolódó bármiféle kérdés, és a tankönyv az, ha közénk lép, az egy akadály inkább. Kötelező olvasmány? Ajánlott olvasmányok vannak, és én inkább házi olvasmányoknak szeretném mondani. A klasszikusokból azt gondolom, hogy sose lehet elég. A gyerekek kezébe adunk, illetve kérünk tőlük bizonyos könyveket elolvasásra, de azt is jó tudni, hogy a tanár is folyamatosan olvasó emberként áll a gyerekek előtt, mert minden főoktatás vége történettel zárul, amit a tanár egy elsősnek mese formájában ad, egy kamasznak pedig már egy regény formájában ad, folyamatosan felolvas. A könyvek tehát, a történetek, a nagy klasszikusok, azok folyamatosan itt vannak az életünkben, de a legnagyobb örömünk az, amikor a gyermek megtalálja a saját érdeklődését, és saját maga kezd búvárkodni, olvasni, megtalálni azt, ami
ami őt táplálja, ami őt segíti. Az a legfontosabb célunk a történetekkel, hogy a gyerekek érezzék meg azt, hogy az életük későbbi szakaszában bármilyen nehézség éri őket, valahol a világirodalomban valaki már megírta azt, ami ő nekik most segít, ami nekik most támaszt fog adni az adott élethelyzetben. Mikor ismerkednek meg a digitális világgal az iskolán belül? Az iskolán belül 7. osztályos korban találkoznak először a digitális világgal, és addig azt szeretnénk, ha nem is találkoznának vele. Az iskolán belül nem használunk digitális eszközöket, és kérni szoktuk a szülőket, hogy nagyon-nagyon korlátozva, bizonyos életkorban pedig egyáltalán ne kerüljön a gyerek tévé, telefon, számítógép, meg már nem is tudnám felsorolni azt a sok mindenféle digitális eszközt, ami folyamatosan újra, meg mindig új és új jelenik meg a világban. És ez nem egyfajta maradisság részünkről, hanem annak a gondolkodásmódnak a logikus következménye, hogy csak olyan dolgokat adunk a gyermekek elé, amiknek a működését átlátják. És egy könyvnek a működését, idézőjelben működését, a papírgyártást, vagy akár a könyvkötészetet, azt itt az iskolában megtanulják, ezzel ők találkoznak, dolgoznak a fonallal, a fával, csupa természetes anyaggal, aminek a környezetünkbe kerüléséről tudnak a gyerekek tanulni, aminek a folyamatát megértik, mondjuk egy birkanyírásból, hogy lesz aztán egy gyönyörűen festett fonal, amiből ő sapkát köt magának 3. osztályban. A digitális műszerek, eszközök, gépek működésének az átlátása, hát egy felnőtt számára is azt gondolom, hogy nagyon nagy kihívás. Ha a gyerekeket arra neveljük, hogy már pedig ők megérthetik azt, ami körülöttük van, azáltal tudatosabb felnőtté próbáljuk őket nevelni, és a digitális kultúrával 7. osztálynál korábban, amikor a gépekről tanulnak, történelemből, fizikából, annál korábban a működési elvébe nem nagyon tudnánk, és nem is nagyon szeretnénk beavatni őket. Úgyhogy ezért van ez a késői belépés. Sok kisgyermek már óvodában találkozik a digitális világgal. Elvárás, hogy Waldorf óvodából érkezzenek a gyermekek az iskolába? Nem elvárás. A pedagógia előzménye, az iskolai pedagógia előzménye egy Waldorf óvoda, ami az városunkban működik, de minden évben szép számmal vannak olyan gyerekek, akik külső óvodákból érkeznek az iskolánkba, és az a tapasztalat, hogy nagyon szépen beilleszkednek, felveszik a ritmust, mert hogy ez igazából nagyon-nagyon gyereknek való, ahogy így, amikkel itt találkoznak, ahova ők így bekerülnek. Tehát nem elvárás. Beszéltünk az elejéről, egy kicsit a továbblépésre is szeretnék kérdezni, hogy tudnak tovább tanulni. Könnyű átlépni egy másik rendszerbe? Az a tapasztalatunk, hogy igen, 8. osztály után is, a 12. évfolyam, illetve a 13. év után is könnyű. A gyerekek, a fiatalok ebben az időszakban megtalálják azt, ami számukra a világból érdekes. Olyan sokféle tevékenységgel találkoznak, olyan sokféle dolgot megismernek a gimnáziumban, akár a gyakorlatok során, akár a különböző élethelyzetek során, amibe kerülnek. Az iskolai rendezvényeket már teljes egészében a gimnáziumi tanulók szokták szervezni, rendezni, lebonyolítani, nyilván szülői segítséggel. Sok különböző gyakorlatra mennek, ipari gyakorlatra különböző cégekhez, szociális gyakorlatra külföldre, mezőgazdasági gyakorlatra, erdészeti gyakorlatra, földmérési gyakorlatra, ahol a való élettel találkoznak, és ezáltal fölismerik saját kompetenciájukat, a világ sokszínűségét, és a választás az már utána egy sokkal könnyebb dolog számukra. És a waldorfos diákokat általában örömmel fogadják az egyetemeken, azokon a helyeken, ahova ők kerülnek, de az is nagy öröm számunkra, ha valaki egy szakmában találja meg az élethivatását, és azt boldogan végzi. A legfőbb célunk az, hogy mindenkiből az lehessen,
ami szeretne lenni, ami őt boldoggá teszi, amiben ő jól érzi magát, amiben megvalósíthatja az élete célját. Bármilyen főiskolára és egyetemre be tudnak kerülni? Kell plusz tanulás ehhez? Csak ugyanannyi, mint más gimnáziumban. Nyilván egy speciális egyetemre, speciális követelményrendszerhez nyilván külső segítséget igénybe lehet venni. Alapvetően itt megkapnak mindent az érettségi felkészítés során, amire szükségük van a továbbtanuláshoz, akár az emelt szintű érettségihez való felkészítést is. Itt az iskolában biztosítjuk mindenki számára. Még egy waldorfos különlegességet szeretnék itt a végén megkérdezni. Mennyire fontos, illetve hogy zajlik a szülők és a tanárok közötti együttműködés? Mit vár el a tanár a szülőtől? Nagyon fontos dologra kérdeztél most rá, mert ez az iskola akkor tud jól működni, hogyha a tanárok és a szülők összefognak azért, hogy a gyerekeknek a lehető legjobb legyen. A szülőkkel szembeni legfontosabb elvárás, ha szabad ezt a szót használni, az az, hogy az iskola elveit ismerjék meg, és próbáljanak az otthoni életükben ehhez alkalmazkodni. Ez a legtöbb. Ez aztán magával hozza az összes többit is, hogy egy szülő, ha megismeri és azonosul azokkal az elvekkel, amit a Waldorf pedagógia képvisel, akkor örömmel jön be az iskolába, örömmel vesz részt az ünnepeinken, örömmel jön be olyan alkalmakkor, amikor a segítségüket kérjük, mondjuk egy tanterem csinosításában, egy feladat, egy kézműves tevékenység végrehajtásában, és örömmel jön a szülői estekre is, amik egy évben 5-6 alkalommal vannak, és nagyon mély és tartalmas beszélgetéseket folytatunk ilyenkor a szülőkről, a pedagógiáról, a gyerekek mindennapi életéről, és a szülők is elmondhatják bármiféle kérdésüket vagy tapasztalatukat ezeken a találkozókon. Még egy utolsó üzenetet azoknak, akik most gondolkoznak azon, hogy a Waldorf iskolát válasszák. Érdemes minket választani? Mindenképpen. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm.